meg kell akadályoznunk ezt a háborút. Hazádnak annyi. Nekem most mennem kell. Meg kell mentenem a hazámat. Nevem atya. Dezső atya. Haló? Itt Júdás atya. Na, készen állsz? Nem nagyon. Baszki. Hadd szóljon! Öcsém, ugorj be bokorba, mellelő. Nagy fasz, én lőlek le! Kilométerről kilométerre élek. Semmi más nem számít.
ahol a szükség, ott a segítség. Sensei. Nevem atya. Dezső atya. Kérsz te is? Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Elmutasson a másik oldalamat is. Ezek a mocskok egyre pofátlanabbak. Anyám is ezt mondta, amikor megtöntem. Höhö, baszki. De legalább az időnk szép. Halló? Itt atya. Dezső atya. Biztos benne, hogy megszállta az ördög? 10 perc és ott vagyok. Mi az anyádat? A
Ez hihetetlen, hogy mindig ezt az Excel 100 bukos szöveget nyomjátok. És akkor most elmondjuk az áldást. Imádság előtt készíts fel lelked, és ne légy olyan, mint az az ember, aki Isten kísért. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Mindörökké. Ámen. Haló? Itt Júdás atya. Szevasz Júdás atya, itt Dezső atya. Dezső. Régen láttam. Nem mi van vele? Nem sok. Folyton az ördögűzés. Azért hívtalak, mert segítség kellene. Mi van? Már nem bírsz el két csajjal egyszerre? Viccelődünk halál előtt? Épp ördögöt üzök, és ahhoz kellene segítség. Hát mi a baj vele? Olvastam rá áldást. De nem hatott vazze. Hova kell menni? Na figyelj! A cím, ahova menni kell, Hobolt, Mátyás Király utca 43. Hé, te vazze! Csak nem pornót nézel? Mindjárt ott leszek. Are you scared? Devil without a cause, and I'm back with the beaver hats and Ben Davis slacks. 30 pack of stroll, 30 pack of no Rogaine in the propane girls. The chosen one, I'm the living proof with the gift of gab to the city of truth. I jab and stab and knock critics back, and I did not stutter when I said that I'm going platinum selling rhymes. A Szent Háromság dicsősége. Yes. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek. Miképpen kezdetben, most és mindörökké. Ámen. Egy pillanat.
francba? Egyre több ördögüzésünk volt mostanában, nem? Ja, de én nem bánom. És tudod miért nem? Én azért választottam ezt a hivatást, mert változás a környezet, és néha-néha ölni is lehet. Jó, de akkor is furcsa, hogy mostanában egyre több az ördögüzésünk. Valami készülőben van odalent. Hé, hey Dezső, te miért választottad ezt a munkát? Elég nehéz gyermekkorom volt. Sráckoromban apám is meghalt. Hát tudod, kiskoromban apámmal sokat jártunk forgászni a szomszéd pöcegödréhez. Aztán kinőttem ebből. A faszom sem akart, de első áldozó lettem. A ballagásomon úgy bebasztam, mint a ló. Hullarészeg voltam. Apám elvitt a detoxikálóba, majd elindultam a lejtőn lefelé. Egyszer úgy bebasztam, hogy kitántorogtam egy kamion elé. Fékúton belül voltam. Meghaltam. Fél percig voltam lenn a pokolba, de maga volt az örökké valóság. Azért lettem ördögűző, hogy az ilyen redvás korcsokat, mint ez, visszaküldjem oda, ahová való. Nem semmi. Hát igen. Nem kellene menni a pokolba megnézni, hogy minden rendben van-e? Okés, de most te mész le. Múltkor is majdnem odakozmáltam. Rendben. Dezső. Mi van? Mostanában gyalogjársz? Nem, mi van a bringám a... Há bazd, nem ellopták. Szép kis környéket. Ne, gyere, elviszel. Szevasz, Júdás! Ilyenkor kell ide érni, bazd meg! Ülj le! Gyerünk, Dezső! Tedd bele a lábad! Magnó! Na, készen állsz? Nem nagyon. Hold meg a picsába! Ez itt a pokol. Ez az a hely, ahová sohasem szeretnék végleg kerülni. Mert az elkárhozott lelkek felét én küldtem ide. És senki sem lenne szívesen rab egy olyan helyen, ahol az elítéltek felét ősítelte. Valami megváltozott ide lent. De nem tudom pontosan, hogy mi az. Egy fegyver. Ez még öcsém jó jött.
démonok. Az Isten rakja belétek a hozsannát. Most bazd meg rápacsáltatok, mert rossz napra és rossz óra tettetek. Lesz! Ezt kapd el, barátom, ne a náthát. Valaki most nagyon rászokott! Júdás, segíts! Na, minden simán ment? Azt nem mondanám. Miért? Mi történt? Majdnem elkapott a sátán fia. De ugye nem tud átjönni a pokolból. Hát, elvileg nem. Akkor gyere, menjünk! Halló? Itt atya. Dezső atya. Na nem mond, itt meg Júdás atya. Mi a helyzet, Júdás atya? Nem fogod elhinni, de a sátán fia átjött. Mi van? Kapcsold be a tévét és megtudod. Hölgyeim és uraim, élőben jelentkezünk a brutalitás helyszínéről, ahol egy igencsak fura kinézetű alak veri az embereket, és egy Dezső atya nevű papírt kiált. Na, akkor munkára! Eddigi pályafutásom során 1.846.382 démont öltem meg. De mindezek közül a mai volt a legerősebb. De én kemény voltam, mint a Vidia. Ezek után, hogy a sátán fia átjött, elég komoly problémákkal nézünk szemben a közeljövőben. De én és Júdás atya még megváltoztathatjuk a világ sorsát. Halló? Itt atya. Dezső atya. 10 perc és ott vagyok. She fucking hates me. Just she fucking hates me. La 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 la. I tried too hard and she told my feelings like I had none. And ripped them away. She was queen.
a disznó lett, jól mondták meg. Bázz meg, gyerünk. Jó van? Gyere! Szemben! Leállíthatom? Ha szükség, ott a segítség. Már, kezdjünk. Kérd te is! Csim, ez elfogad szépen. Na jó, ma itt is elbaszt! De én is! Bukó gyerek, figyeld már! Csórikám, bazd meg! Mi az optima? Na, Ruzó, ha tiszta vagy!